Egy újabb kajás vidivel érkeztem nektek, mivel az előző nagyon bejött, és mielőtt valaki még mondaná, hogy ugyanabban a trikóban vagyok, nem gyerekek, kérlek szépen, ez most bordó. Ja, és ha már itt tartunk, akkor mondom a taktikát. Fiúk, hogyha szeretnétek ilyen feszülős trikót, ami rátok tapad, és nem találtok, akkor menjetek a H&M-be, női osztály, és köszönjétek majd meg, ott megtaláljátok, amit kerestek. Nagyon jó, ez is onnan van. Na de a lényeg, ugyanaz az alap, 250 ml szkír, kvar, és most 200 g alma van benne, fahéjbár benne van, és most előttetek fogom megcsinálni az aromát. Már nem volt sok benne, nem baj, mehet bele az összes. Hát srácok, ilyen vanília aroma. Lidl, bárhol, Tesco, tök mindegy. Szépen összekeveritek. Na, kóstoljuk meg. Vagyis hát én tudom milyen. Nem most csinálom először. De isteni, ez olyan ízorgia. Nem tudom megunni. Próbáljátok ki ti is. Ja, és ha szeretnétek még több kajás vidit, akkor azt írjátok meg kommentben, és majd hozok nektek. Na jó étvágyat nekem, szavaztok!